1848. szeptemberében a Jelasis-féle támadást követően a horvátok hátában támasztott népfelkelés egyik fő szervezője lett. Marcadi mellett egy kisebb ellenséges csapatot le is győzött. Tavaszi hadjárat során egy 1848 őszihez hasonló népfelkeléssel felszabadította a Dunántúlt. 1849. május 1-én egy kisebb sereg élén bevonult Kaposvárra, majd megtisztította a Somogyot és Tolnát. Noszlopit 1849. júniusában őrnagyi rangra léptették elő, és rábízták az egész Dél-Dunántúl védelmét, amit nem tudott fenntartani, mivel a császáriak túlerőben voltak. A forradalom leverése után Noszlopi Gáspár újabb szervezkedésbe kezdett. A hatóságok hajtóvadászatot indítottak ellene, de csak 1850. áprilisában sikerült kézre keríteniük. Az őrnagy Kecskeméten is megfordult, szabad csapatokat toborozva a hatóság nyugtalanítására. 1852-ben Pesten a császári csendőrök elfogták és Bécsbe vitték. Noszlopi másodszorra is megszökött, de a következő év elején újra elfogták. 1853. márciusában felakasztották a pesti új épület udvarában.